Sziasztok! A film elejé bejelentkezésem apropója az, hogy annyira jól sikerült ez a horgászatom, hogy kizárólag ebbe az epizódba csak a 20 kg feletti halak fárasztása került bele. Fogadjátok sok szeretettel, jó szórakozást! Itt állok éppen a Merenyei tó partján, ahová azzal a tervvel érkeztem, hogy az itt élő nagy amúrokból fogok néhány darabot. A tegnapi napon érkeztem, és az előző nap délutánján már el is kezdtem az előetetést, ugyanis az a tervem, hogy az előző napon és a mai napon csak etetek, horgászni pedig csak majd holnap reggeltől fogok. Az etetésre először mindig a kisebb testű halak érkeznek meg, viszont ez alatt a 2 nap alatt olyan sok amúr fog idejönni, reményeim szerint, hogy azok majd leszorítják az etetésről a kisebb halakat, és ahogy elkezdek pecázni, arra számítok, hogy arányaiban sok 20 kg feletti amúrt fogok majd. Viszek be repcét, árpát, tigrismagyarot standard és elles méretben összekeverve, illetve 13-as és 16-os amúros bojlit és 13-as mangós bojlit. Ezeket nagyon imádja az amúr. Az etetés elején magokból többet szórtam jóval, most viszont már térek át a bojlira, hiszen ezekkel fogok pecázni, mert az eddigi tapasztalataim alapján, ahol a bojlikat használtam, ott mindig nagyobb amúrokat sikerült fognom. Remélem az etetésen így 1,5 nap alatt már jó sok amúr összegyűlt, úgyhogy kezdődhet a horgászat. 3 bottal lehet itt merenyén pecázni, ezért 3 különböző csali kombinációt fogok alkalmazni. Az egyik az a 13-as mangós és az amúros bojli kombinációja lesz, a másik az csak maga a 13-as mangós bojli, a harmadik meg ugye csak az amúr. Azt mindenképp egy wafterszel fogom kombinálni majd, egy amúr wafterszel, és megnézzük, hogy esetleg melyiket veszi föl hamarabb, később, melyiket nagyobb testű hal. Azt gondolom, hogy mind a 3-on lesz kapásunk, de majd meglátjuk. Többször elmondtam már, hogy míg pontyozáshoz nem biztos, hogy előnyös, hogyha sok szembojli van a horogcsaling mellett, addig amúrozásnál nagyon jól működő taktika, úgyhogy szinte mindig alkalmazok PVA-t, ez most is így lesz. Most ugye a 2 szem mangós megy be először, és mellé csak mangót fogok rakni. Kis csomagocska. A jobb szélső botomat ide fogom a bója elé lerakni. Ezen lesz ugye a mangó 13-as bojli, úgyhogy ide etetek körülbelül egy olyan 2 méterrel a bója elé. Koncentráltabban. Tehát ide rakom a bója elé, kicsit tovább lendítem, és kicsit visszatartom, amíg leér a fenékre. Aztán arrébb emelem, még biztos, hogy egybe volt a PVA, és megy rá kevés bojli. Ennyi volt egy etetés, illetve egy bóta elhelyezése, és szépen halkan jövünk kifelé. Hát nagyon kíváncsi leszek, hogy mennyi időt kell várni majd az első kapásra. Zsinórsüllyesztőt használok, 3 okból kifolyólag is. Egyrészt könnyebb csónakázni a botok fölött így, másrészt könnyebb fárasztani a halat a botok fölött, a harmadik pedig, ami talán a legfontosabb, hogy az amúrok úgy táplálkoznak, hogy kicsit így fölfele meg vannak dőlve, és nagyon könnyen beleúsznának a zsinórba a horog környékén. Úgyhogy emiatt nagyon praktikus a használata, hogyha beleúsznak a zsinórba, akkor vagy megriadnak és elmennek, vagy pedig egyszerűen még akár a szerelékünket is el tudják húzni, meg állkapásokat csinálnak, amire nincs szükségünk, úgyhogy mindenképp ajánlom a használatát. Ebbe a PVA-ba vegyesen töltök amúros, illetve 13-as mangós bojlit.
Nézzük meg a pontos súlyát. Mérleg az ki van tárázva. A parton is virgont. 20,4 kg. Hát először amúrozom ezen a tavon, de nem utoljára. Ide nézzetek, milyen álomhalak élnek ebbe a vízbe. Nagyon komoly ez az amúr is. Az éjszaka után 6 órára kikerültek a botok a vízből, azért fontos néha békén hagyni az etetést, levenni róla a horgokat, hogy nyugodtan tudjanak táplálkozni az odajáró halak, és ne legyen az, hogy mindig van egy megakasztott hal, ami megugrik, hanem legyenek olyan időszakok is, amikor abszolút úgy táplálkozhatnak, hogy nem kell félniük semmitől. Körülbelül egy ilyen másfél órája húztam be, és jól látszódik, hogy utána minden megy erőről, tehát jönnek a halak. Na hát, 20,8. Ezúttal nem annyira hosszú, de cserébe egy jó nagy hasú amúr tisztelt meg, egy fotó erejéig, ami most meg is történik mindjárt, és utána mehet is vissza. Szokásos játék, ahogy megérzi a merítőt, egyből kirohan. Ott, amit használok, az egy 2,75 librás boilisbot, egy 10 000-es méretű orsóval, 40-es főzsinorom van, biztosan ki tudjam fárasztani ezeket a szép nagy halakat, de közben most már itt van. Jó, de szép. Aztán minden. Na, gyere szépen merítőbe. És meg is van. Hát ez egy... Ezt nézzetek, mekkora hal. Egyrészt nagyon-nagyon hosszú, és hatalmas hasa is van. Gyorsan megmérem. Mérlegelő az nincsen kitárázva, illetve a mérleg, de majd utólag levonjuk belőle a mérlegelő súlyát. Na nézzük, ekkora. Ezt a giga nagy amúrt nézzétek meg! Micsoda reggel! Ez a merenyeító amúr állománya. Hát ezekért a halakért látogattam el ide, hogy ilyeneket tudjak mutatni nektek. Ez fantasztikus, ezért már megérte eljönni ide. A botról, az orsóról és a főzsinorról már beszéltem, azt viszont még nem említettem, hogy 25 méter 0,55-ös vastagságú fárasztó zsinór van bekötve. Az előbb ugye el is akadtam, be kellett menni csónakkal, mert kell ide azért
az erős felszerelés, meg hát ezek a halak azért nagyon erősen védekeznek. Ugye ez a hagyományos hosszúságú amurozó előkém, körülbelül olyan 30-35 cm nagyjából a hossza. A horog az vastaghúsú egyes méretű long shank, azaz hosszú szárú horog. Egy picike karika van ugye a hajszellőkére kötve, és hogy a két bojlit összeszorítsam, tehát az akadást megkönnyítsem, hogy ne csusszon rá a horogra az alsó bojli, ezért egy ilyen picike gumiütköző van ott, ami egyébként egy úszó rögzítő gumi. A forgót azt belehúzom az ólomnak a gumiába, így fixé válik a végszerelék. Az ólom súlya fogja behúzni a horgot a hal szájába először, amely 142 g súlyú. Ennél könnyebbet amurozáshoz nem szoktam használni, itt viszont kénytelen vagyok ilyen viszonylag kisméretű ólmot felrakni, mert nagyon nagy az iszap, és ez is már eléggé behúzza az előkét az iszapba. Ezt a gumit most eltávolítom, mert amikor az amurwaftert használom, akkor szeretek egy picike ólmot rakni ide az előkére. Úgyhogy fölrakom, itt van az amuros bojli és az amurwafter, már előkészítettem. Fölhúzom a hajszárra. Egy NO1-es méretű, azaz 0,3 g súlyú sörétet nyomok ide. Ez elég ahhoz, hogy az akadást az segítse majd, viszont ezek így fognak állni a víz alatt, ezáltal kicsit feltűnőbb és talán hamarabb felveszi majd az amúr. Arra szoktam figyelni, hogy ha bojlit rakok ide a kis hajóba, akkor kicsit magasra rakjam itt elől, és arra rakom rá a PVA-t, mert alul egy pici vízbe tud szivárogni, hogy a hullámok felcsapnak, és egyébként eloldódna a PVA, mire odaérne. A jobb oldali és a középső bot az csónakkal van behúzva, ez a bal oldali pedig kis csónakkal. Arra is kíváncsi vagyok, hogy melyikre mennyi kapás érkezik. Egyenlőre kb. Ugyanaz. Ültem a székbe, és egyszer csak megláttam, hogy a baloldali botom helyén felugrik egy amúr, baromi nagyot csap, és abban a pillanatban megszólalt a jelző. Ezt több alkalommal is tapasztaltam már. A nagyobb amúrok sokszor megijednek annyira, amikor megakad a szájukba a horog, hogy megpróbálnak úgy megszabadulni tőle, hogy kiugranak a víz tetején. És most is ez történt, hatalmas látvány volt. A horgászat elején ugye felépítettem az etetést sok apró maggal, rengeteg keszeg megjelent az etetésen, ami oda vonzotta az amúrokat is, és ezeket elhagytam már olyannyira, hogy nem csak az apró magot, hanem a tigrismogyorót, pedig a tigrismogyoró az nagy kedvence az amúrnak ezen a tavon, a halőr elmondása szerint, de én sokkal jobban bízok a bojlimba, az amúros bojliba és ebbe a szénhidrátos mangós, 13 mm-es mangós bojlimba, és úgy látszik, hogy meghálálják az amúrok a belevetett bizalmat. Eddig mindenhol úgy nézett ki, hogy az etetés végére, ahogy egyre több bojli került be, illetve amikor már csak bojli került be, akkor egyre nagyobbak lettek az amúrok. Ez gyékényesen is így volt. Ugye a hidegvölgyi horgásztavon is hatalmas amúrokat sikerült vele fogni, ott kizárólag azzal letettem amúros bojlival, illetve a kunsági csatornán is egy 30 kilós baromi nagy amúrral sikerült ezt bebizonyítani, hogy mennyire szereti a hal ezt a csalit, amit direkt neki készítettem. És hát alig vagyok itt másfél napja, és most is egy 20 kg feletti hal van a forgomon, ha jól láttam. Én nagyon boldog vagyok, hogy itt is működik ez a taktika, úgyhogy így fogom folytatni a pecát. A bojlikat majd tesztelem, hogy inkább mangós, inkább amúros, de biztos, hogy nem fog már magba letetni, mert jól látszódik, hogy egyre csak nő és nő a méret, mióta a bojli kerül csak a vízbe. Illetve nem másfél napja vagyok itt, hanem ugye másfél napja horgászom, és ez az eredmény. És sikerült! Mérlegerő kitárázva. És egy közel 23 kg-os, sőt 23 kg-os amúr. Azt a mindenit!
A mai éjszaka első hala. Érdekesen védekezik ez az amúr. Nem sok kirohanása volt idáig. És az se olyan gyors, mint például most is, mint hogyha csak egy pontyot fárasztanék. Nincsenek ezek a nagyon gyors kirohanásai. Az előbb már szinte meg is tudtam volna szákolni, csak nem akarom, nehogy utána meg szétcsessze itt nekünk a merítőt. Na gyere szépen! Mekkora amúr! Hát sikerült megfognom az eddigi legnagyobb amúromat itt, az biztos. Ez jócskán 25 feletti lesz, azt gondolom. De mindjárt megnézzük. Mérlegelő az ki van tárázva. Így nézzük a súlyát. Megmutatod? Na. Hát majdnem 27 kg. Életem eddigi második legnagyobb amúrját tarthatom a kezeim között. De azt gondolom, hogy ez a hal hosszabb, mint a rekordamúrom, ami ugye 30 kg-os volt. Ez egy nagyon-nagyon komoly fárasztás volt. Az elején olyan könnyen kijött, utána viszont mindent beleadott, de most végre itt tarthatom a kezeim között. Brutális amúr. Hangos etetésről sikerült fognom az eddigi legnagyobb halamat. Amúros wafterrel könnyítettem ki, ugyanis napközben több kapásom volt arra a csali kombinációra, ahol az amúros boilie ki volt könnyítve az amúr wafterrel, és úgy döntöttem, hogy itt a mangós etetésen is alkalmazom ezt az amúr waftert, és hát jó döntésnek bizonyult, mert az eddigi legnagyobb hal hálálta meg. Természetesen a csalik alá 0,3 g-os kis sörétólom ide is felkerült. Mind a PVA-ba, mind pedig a csónakba is kizárólag mangós boilie kerül, itt a jobb oldali botnál. Kicsit versenyeztetem a kétfajta csalit, a bal oldali az ugye amúr, a jobb oldali az pedig a mangó, a középső boton pedig mind a kettőnek a keveréke van. Kicsit több mint 1 óra telt el az előző hal megfogása óta, és már is itt a következő. Még hagy menjen egy kört, de már látszik, hogy már túl sokat nem fog rohangálni, kezd el fáradni. Az biztos, hogy jócskán 20 kg felett. Nettó súlya 24 kg.
Hirtelen nem is tudom, hogy hányadik amúrt sikerült fognom ezen a túrán, de az biztos, hogy ez az 5. 20 kg feletti példány. Ha jól láttam az előbb, akkor egész mélyen akadt a horog ennek a halnak. Szép nagy amúr. És gyere szépen! Azt a... Ezen az éjszakán 3 darab amúrt is sikerült fognom, és mind a 3 20 kg feletti példány volt. Ez közel 21 kg-os példány, amit most sikerült fognom. Az etetéshez kikészítettem magam elé ide az amúros boilit, illetve a mangósat. Ugye az amúrosból 13-as és 16 mm-es méretet keverek össze felesbe, a mangósból meg csak 13-ast használok. Egyébként nem véletlen működik mind a két csali ilyen jól az amúrhorgászatnál, hiszen a mangós boili alapmixét tartalmazza 50%-ban az amúros boili, amely egyébként még a maradék 50%-ban szárított zöld növények keverékét, és 1-2 titkos összetevőt tartalmaz még. Olyan összetevőket, amelyekre az évek alatt én rájöttem, hogy jól működnek amúrra. Következő államhatára 28 kg. Az eddigi legnagyobb merenyei torpedóm. Sőt, ez nem is egy torpedó, hanem egy anyahajó. Hatalmas amúr. Nem gondoltam, hogy ilyen jó pecába lesz részem. Abba biztos voltam, hogy sok amúrt fog fogni, de hogy ilyen hatalmasakat. Kíváncsi voltam, hogy működik itt Merenyén az amúros, illetve a mangós boili, hiszen soha nem horgáztam még itt amúrra, de örömmel nyugtázhattam, hogy itt is fantasztikusan működnek, hiszen 4 napos horgászat alatt, amelyből egyébként jó néhány órát kihagytam, mikor pihentettem 2 alkalommal is a helyet, több mint 20 darab amúrt sikerült fognom, amelyből 9 volt 20 kg feletti, a 2 legnagyobb 27 és 28 kg-os hatalmas példányok. A horgászat ideje alatt végigpróbálkoztam csali kombinációkkal, 2 szem süllyedővel, illetve 1 szem süllyedő és 1 szem wafter csalival, mangó volt alul, vagy pedig éppen az amúros, és mindig amúr wafterrel állítottam fel, tulajdonképpen mint egy hóember, de a földön fekve ezt a 2 pici csalit, így észrevehető volt, de nem túl feltűnő, és ez sokkal jobban működött, mint a 2 szem süllyedő csali, hamarabb jöttek rá a kapások. Ha szeretnétek ilyen szép nagy halakat fogni, gyertek el ide a Merenyei tó első részére, vagy akár a bedőlt fa állásra, ahol én horgáztam, és próbáljátok ki az általam bemutatott taktikát, mert szerintem nem fogtok benne csalódni. Kívánok nektek is hasonló szép nagy amúrokat, köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottatok, sziasztok!